Na sziasztok! Hello, hello! Szép délutánt. Igen, még csak délután van. Wow! Szia Enci, szia, Mizu, hogy vagy? Adok a játékra hangot, és meg is van. Mizu Enci, hogy vagy? Hogy telt a hétvége? Kolumbusz, most figyelem, mert szerintem valami rosszaságon törli a fejét. Ez a cica. Már hogy egy hete meg van kergülve, szegénykém. Na, az tök jó. Ebédeltél ott? Miközben folytassuk a játszit. Igen, ott tartottunk, ott hagytuk abba, hogy eljöttünk megölni Kupkát. Ö, és kiderült, hogy egy csávó levágta Kupkának a kezeit, ugye, amikor harcolt velünk, és megpróbálja Mitosz Kupkát rávenni arra, hogy hogy ételt igyon. Vagy mi. Az anyakristály szívéből ételt igyon, mert hogy akkor milyen erős lesz. És a másik érdekesség az, hogy a sapka, Kupka? Vagy milyen sapkára gondolsz? Szóval a másik érdekesség az, hogy itt vannak orkok a Valód királyság oldalán. Jajjaj rá, aha. Igen, elvileg most fogjuk őt amúgy kinyírni. Legalábbis ez a terv. Yay! Nyelle meg a controller. Hű! Azt kaptak szépen. Oké, azt hiszem halt. Ez egy csodálatos feli volt, de ami természetesen direkt volt. Áó. Cucimadu, jó. Nem rossz ötlet. Én ránéztem egyébként erre a Narutós multiplayerre, a Shinobi Strikerre. Hát eléggé pay to win-nek tűnik nekem. Csomó mikrotranszakció, meg Season Pass-t vegyél, meg ezt vegyél, azt vegyél, amazt vegyél. Meg ugye PvP része is van, mi igencsak erős, és én meg béna vagyok. És van egy olyan érzésem, hogy indulás előtt nem vettem hype-ot itt, mert 2 hiányzik a manóba. Mindegy, majd ha megmondálunk, akkor úgy is lesz. This one. Get him. This one. Get him. Stay down. It's this one. Over here! This one. So much for the men of the rock. Dalmekia's finest.
Szóval a lényeg, hogy nem biztos, hogy meg fogom venni azt a játékot, miután kimegy PS Plus-ból. Meg így gyakorlás során is olyan karakterek ellen rak össze a gép, hogy hajjaj. Az így ránézelés. Az a ránézelés meghalsz. Meg nem tudom mennyire van kibalanszolva az, hogy én a 2-es szintemmel ne kerüljek össze mondjuk 50-es játékossal. Ja. Igen, az jó lenne, ránézel valakire és amaterasz. Az... Ja. Ez valóban jó lenne. Tehát én például Fane-nel kerültem össze, ami mármint ő ellene is kellett harcolni, hát ja. Köszi. Így 2/3 HP-ról lenullázott, meg így ilyenek, szóval... Ja. Au. Én. Ja. Ott van valami mágus jellegű, nem? Meg ott a túloldalon is. Őket mindjárt leszedjük. Igen, és őt egyébként hogyan kéne onnan leszedni? Áó. Na jó, ez kezd nem vicces lenni. Ja, hát persze, engem is. Rohadt jó a sztoria. Au! Bunkó. Hogy tök király, hogy nem is látom az ellenséget, csak a HP csíkot. Na jó. Ja. Sőt, ezzel el tudom szedni? Aha. Na. Jó. Torgál, mutasd az utat.
Oké, és itt merre kell menni? Arra, szóval elnézünk erre. Potion, nagyon jó. Won't be going any further this way. Aha, oké. Ugye ilyenkor Clive igazán világíthatna azzal a tűzlabdával. Stairs. This must be the way out. Clive nem szereti a lépcsőket. Ja, ez egy skin, amit be lehetett neki állítani. Torgálnak. Persze! Persze, 2 heal-lel, nyilván! I won't be sneaking past this one. How did it get in here? Azt mondja... Ezt sétáltatásnál nem kell világítósnak. Valóban. Mi ez a teleportálós cég? Jó halál. Ne teleportálgassál már! Mi ez a hülye nyomkövetős varázslat? Ne, hagyjál már! Persze! Igen? Szépen. Na, stagger. Mennyi HP-je van? Ezt lehet tudni? Igen, rohadt sok. Nekem meg nincs hílem. Ami kis nagyon kellemetlen. Segítség! Hú, ez nem lesz meg elsőre, én úgy érzem. Nem ez... De... Aha, még csinálják ilyeneket. Nyilván. I can't go on. Oké. I won't be sneaking past this one. How did it get in here? Igen. Az valóban remek. Staggered, nagyon jó.
Biszkur, szia, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 100-as csét. Köszi. Guess we're all ready. Fire at the blade! Hol van ez a most? Ezt tegört, jó. This one. Go for it. This one. Attack. Go for it. Au. This one. Au. Fuck. That's better. Igen, annyi fa lesz itt már lassan, hogy az már erdő. Majd megtanulom irányítani a játékot, igen. De... Most meg lesz. Jó is, hogy mondod a kávét. Köszi, Enci. Mennyit szoktál meginni, Enci, egy nap? Hogy arra kell menni? Jó. Aha. Jó, szerintem itt amúgy nincs semmi, mert végigharcoltunk ki, és nem láttunk lootot. Vagy legalábbis én nem láttam. Csak egy. Ez az okés. Főleg, hogyha ilyen 2,5 deci. Wow, de jól néz ki. Drake's Fang. Ja, az is hétvégén. Figyelj, szerintem teljesen By the belefér. flames. Come on, Toggle. Kupka never did do things by halves. As if taking the mother crystal for his own wasn't enough. He had to build his castle in it. Ja, értem. Hát igen, úgy akkor tényleg óvatosan kell. Azt nem értem, hogy a futómódnál miért szemből akarja alapból a karaktert venni. Ez csak jó, hogy akkor ennek ilyen pozitív hatásait érzed. Na menjünk. Én kávéval vagyok úgy, hogy egy nap maximum 2-t iszok, egyet reggel, egyet délután, ebéd után. Többet nem szabad, mert rosszul leszek.
Hát igen, hogyha az egészségedre megy rá, az persze, azt be kell tartani. Ó, na itt a csávó, Let the trial begin. aki mondta a Kupkának, hogy igyon a lötyből. Az ételből. És a mitosz parancsolt. What the hell? With me. Ez egy aggastyán? Vagy csak engem emlékeztetett egy aggastyánra? Így ez a támadása? Ja. Ez mini boss után egy közepes boss. Alig. Izéval. Alig health-potival. De ennek nincs annyira sok HP-ja. Meg könnyen fölmegy a stagger, ahogy nézem. Vagy lemegy a stagger, vagy mi van. Ah! Oké. HP elhasználva. Potik elhasználva. Játék most elég genyó valóban. Ah! Most ez meg. Eddig... Au. Mi az Isten ez? Engedjél. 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 Efe. Legyen egy csak szeles az idő. Úgy. Ja, nincs HP. Na, most már lett egy kevés. Ja, nem ezt akartam, ezt. Au. Au. Ja, de ez fányfog. Stagger. Ugye? Tök olyan, mint az aggastyán.
This one. Over here. Nice try. Attack. Over here. Get him. Over here. Attack. Jó. Failed. Francba. Ezt annyira nem szeretem egyébként, hogy nem tudom interruptolni a... With me, Torgal. Ez most Lili. Lili. Ez eddig nem így volt. Ti is láttátok azt, amit én? Hogy tele van a boss HP-ja? Nice try. This one. Over here. Gyere. Nyomtam a dolgot. Eskünyomtam. Igen, ezt kapjuk, mert nem lehet interruptolni a támadását. Megnyomom még ezt is, persze. Rossz ütem. Ja, staggered, tök jó.
Au. Nem kell neki sok. Meg is van. Ennyi? Köszi, Enci, köszi. Ójaj. Seems were expected. Köszi a kiváltást. So this is the power of Muthos. Szóval ez mitosz ereje. What? Castle Dazbog. Did the orcs do this too? Itt mindenki le van mészárolva. Poti, nagyon jó. I needed that. Egyet el is nyomunk, úgy, full HP. Jó. Hi, Poti. Ah! Ezek a vackok. This one. This one. Get him. This one. Get him. Sick him. Attack. Szép. Stay down. Stay down. Get something. What the hell is going on? Are these things here for me? Or for him? Miért vannak itt ezek az izék? Fura. Ja? Oké. Again, bravery. Some opponents will use the ability bravery to invigorate nearby allies, enhancing their performance in battle. Look for the icon and defeat these targets quickly to or risk taking extra damage. Okay. Vannak, akik buffolják a szövetségeseiket. Aha, te! Neszem. Nekem egyébként mint ez a hátul levő, ez így annyira nem volt ki. Jó neki. De jó.
Még kezdve a bravery-t, ha? Most is nagyon sokat látok. Targál, hes! Hogy? Ára, jó. Itt nincsen semmi se. First orcs, now these nightmares. Is this your doing, Ultima? Jó, arra nem lehet menni. Szupi. Akkor erre. This won't be easy. De jó, hogy az előtt tudsz teleportálni. Anyád. Bezzeg, ez meg tudja szakítani a támadásomat. Ó, hányat támadsz már? Idióta. Normális? Hát akkor így. Menjél le már le, arra a hátul. Spamelget, jó?
Nyugodjállatok meg. Ez? Kamera. Fordulj már utána, ha blokkolva vagy. Köszi. Köztorgál a hír. Nyilván akkor teleportál ez a szar. Au. Jó. Ne! Ne! Ne már! Oh, bazd meg. Nyilván. Oké, teleportálj el, de tudja képességet használni. Remélem, hogy ráértek, ez sokáig fog tartani. Ugye ezt én közvetlenül nem támadom meg, az is biztos. Nem ezt a támadást akartam benyomni, de sem baj. Ütöm. Igen, még egy miniboss. Úgy, köszi. Kezd meg. Ó, staggered. Nagyon jó. Amúgy halt. Egyébként
Egyébként halt. Hát jó. Akkor a szének távolról kellett ütlegelni. Nem is kellett potit használnom. Oké. Nem? Merre megyünk? Arra megyünk, jó. Kukucs! Kap, van itthon valaki? You've been busy, Kupka. Igen, a szérzúzott asztal. But where did you go? Ott lesz a kristályszíve. The heart. He's in the sanctuary. Persze! Feel it. Persze! Come on, Toggle. Hát... Gonosz játék. Na. Nézzük csak meg ezeket a képességeket. Nem. Nem ez. Ez. Details. Mhm. Oké. Szóval ezzel plusz sebzést lehet kiosztani. Ez mit csinál? Create a ball of lightning. Nem szimpi. És amúgy melyiket használom Rámonnál? Aha, pont ezt. Ez. Az... nem. Jól van, menjünk. Nem tetszettek így ezek a képességfejlesztések. Ja. Ja, hogy erre kell jönni? Ja, mert ez csak egy ilyen kis erkély. Okés. Valamiért azt hittem, hogy vezet le lépcső. Már onnan. De ezek szerint nem?
Inner Sanctum. Miért van az az érzésem, hogy ez a kristály is pusztulni fog? Just what I needed. Wow. Oké. Még így is jó sokan vannak. Már nem. Hol ez a teleportálós kis Spectre? Ne teleportáljál már! Mit képzelsz, hogy ez van, he? Hogyan ütlek? That better be the last of them. Arra, okés. Wow, hogy néz ki. Benedicta, my everything. I've missed you so much. Foga teljesen meg van menve. Őt látja ott. I swear to you, my love. We will never be parted again. What's wrong with him? És köszönöm, soha nem... nem leszünk távol egymástól. Mert nincs is ott senki. I have a bad feeling about this. Iflit. You What? get away from her! Hát igen, mi vagyunk Iflit, és mi öltük. I'll kill you, Roscoe! Mégiscsak van eleje? Oh shit, he's priming. Átalakul. Igen. Not now. Jön az a fejfájás. Au. Come on. Puszítsd el a izét. Find him. Találd. I've done this before. You can do it Már again. megcsináltad korábban, újra The sikerülni fog. flames burn within you. Vagy. No. Let them burn without. Come to me, ffxvi! Ifrit! Sikerült!
szagot érzek. Ti is érzitek? Hiányoznak a kezei. De akkor hogy dobálta a sziklákat? Ó, igen! Ó, az a zene! Na hajrá! Geokrash. Mint egy picit kicsik lennénk, nem? Aha. Egyébként szeretném felhívni a figyelmet arra, hogyha megnyomom az R2-t, mintha akarnék használni valami spécivarázslatot, akkor azok ott ülesek. Szóval a játék engedi, hogy azt használjam, viszont az a hely üres. Lehet, hogy később lesz majd oda is képesség. Áú, áú, nem látom itt úgy. Arra hiányzott már egy ilyen fáj, meg zene, meg epikusság. Hogy is hangosítottam magamnak. Áú. Nem úgy két focilabda, haló. Jaja. Kupka átváltozott. Miután halucinált egy sort. Fű. Mindjárt stagger. Nagyon jó. Stagger damage. Phase 2, úgy érzem. Aha, aha. Aha. Mi? Rohadt jó ifrittel harcolni egyébként. Nice trick. Mit kell But if csinálni? you can do it, So could I! Ha te meg tudod csinálni, akkor én is. You've learned Brightstone. Oké. Tanultunk egy képességet, vagy mi. De ha lebontod a falat, akkor, vagy a plafont, az picit bajos lehet, nem? Stone throw. Aha! Azt kurva! És ez... igen. Na mit mondtam? Na mit mondtam?
Na mit mondtam? Hogy majd az R2-s izére is tanulunk spéci képességet. Tudom mit? A Violent Explosion... Igen. Hold and release R2 plusz négyzet to emit a Violent Explosion. Szóval robbanás. Hold R2 plusz négyzet longer to increase explosion size and strength. Aha, szóval robbantás. Aha, ha nyomva tartom, nagyobb robbantás. Nagy badabum. És az X-el lehet cancelelni nyugodtan. Ez a még jobban ne lássad, hogy hol vagy és mit csinálsz támadás. Pontosan. Nézem az animációt. Ja, igen, most nézem az animációt. Hű. Aha, oké. Van egy olyan érzésem, hogy a kép szét fog esni. If it is invulnerable to damage while charging brimstone, suffering an attack, however, will automatically trigger the explosion. Aha, szóval, hogy ilyenkor sebezhetetlenek vagyunk, amikor töltjük fel ezt a támadást, viszont ha megtámadnak, akkor automatikusan lesz nagy badabum. És ez a négyzetem. Hinja! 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 Au! Az nem mint olyan epikus. És ott a counter. Szép! Mennyire esik szét a streamnek a képe? Telefonon jó. Okés. Hű. Zseni, imádom. Au. Oké, igen. Ah! Jó. Igen, geocrash. Vetődik? Jó. Aha. Igen, ez az, hogy így automatice robbant. Semmi baj. Lokkolj rá? Nem lokkolsz rá, oké. Semmi baj. Mindenki rálokkolni ezen nem illet. Au, nem vagyok ilyen focilabda. Au.
Au. Nézet. Szerintem van egy olyan érzésem, hogy ez csak a Phase 1 volt. A Titánt nem győztük le ennyivel. Igen, SI-nál láttam egy ilyen 3 másodpercet egy harcból, ami szerintem a Titán ellen volt. A zene még mindig rohadt jó. Csak picit érdekes, hogy minden bossnál ugyanaz a zene van. Hát mi a felét csinál? Ffxvi. Aha. Csak én látom, hogy vagy tényleg leesett az FPS. Mi ez a zene? Tudom, az előbb szóltam meg, hogy... Az előbb szóltam meg, hogy minden bossnál ugyanaz a zene, de azért kibírtam volna, hogyha ilyen epikus aha, hogy így tudok azért dodge-olgatni, jó? Nem ilyen teknő. Bocsánat, ha... Ja, csak mondanom kellett, igen. Igen, ami ilyesmit láttam egyébként SI-nál. Jó, és így... Au. Au. Ezt így mégis hogyan? Kaga. Amit... És akkor erre is izé, jó? És kerülgetni kell ezeket a vackokat. Le kellett nyomnom egy healt. Egyébként Ifrit hogy marad a levegőben? Arra úgy kíváncsi lennék. Aha. Hát ő azt úgy kapta. Egy kicsit. Na Kuti. Kuti oda, szuper szét a melkosát. Segítség! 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 Au! Aha, ez is sebzi, jó.
Hinja! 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 Nem tudom, mit csinálok. Hinja! Áh! Az hogy nem talált el a kis ujja? Na mindegy. Jó, gyerünk. De kényelmetlen ez a harc. Egyébként ettől igencsak erős God of War 3 vibe-om van ettől a harctól. Ja, igen. Abban is van egy hasonló fight. Ó, tényleg van most már ez a robbanós képességem. Mármint mindig ez. De rohadt sok HP-je van. Remélem nem az egészet így kell levinni. Most bezzeg eltalált a súlya. Ugrás. De nem tudok már hátrébb jönni, haló. Gyerünk. Mindjárt staggered. Elhallgatott a zene. Akkor kell majd kerülgetni, amikor megjelenik a HP csíkom. Stone throw? Aha! Azt hogy dodge-oltam ki? Jó, nem ért el, úgy érzem. Egyébként van egy ötletem, támadt egy ötletem. És az hogy nem talált el? Au. Grániteső. Au. Au. Igen, most ide fog csapni, ugyanígy. Ugrani kell. Na ez a zene sokkal jobb, mint az előző. Au.
Én nem tudtam az ötletemet megcsinálni egyébként. Vagy nem támadott még úgy, ami le... Na? Ezzel elértem valami? Valami ilyesmi volt az ötletem egyébként, hogy amikor itt támad, ilyen itt söpörget, vagy ilyesmi, akkor megrobbantom. Mondjuk az ilyennél. Jaj, ezt nem csesztem el. Mindegy, mire odaérek, addigra már is izé. Jó. Betöltődött a badabum. Staggered. Jó. Au. Mi? Csak a földet kell nézni, hogyha alattam elkezd színeződni, akkor onnan el kell menni. Au. Eh! Au. Utcsó heal. De...
Segítség! Ez miért nem talál be ilyenkor visszafele menet? Olyan bosszantó. Tegert, na végre. Én gyorsan visszament a Staggerbe. You're mine. De kapta. Aha. One last time. Hi! Ezt amúgy nekem kéne irányítani? Nem tudom. Aha, talán. Áú! Na már! Azt sem tudom mi a cél, hogy hova kéne esni. Hát de... haló! Á, oda. De... nem lehet ezt irányítani. Á! Ja, hogy... Aha. Oké, ezt azt szerintem későn láttam meg. Az olyan mechanika, mint az elején, amikor a Főnix-el kellett Ifritet támadni. És ez Zali szépen fejen? Aha! Megvan, úgyis jó. Ah! Ne!
De ez csalás, ez nem ér. Hogy neki megint full HP-je van, nekem meg nincs semmi. Semmi HP töltőm. Ez így nem ér. De ez amúgy full olyan, mint az elején. Aha. Au. Ja, hogy tudok így is támadni? Aha. Úgy mindjárt halok, ez nem lesz meg. Se baj. Die, damn you! Au. De a zene epikus. Szép. Láttatok ebből valamit? Én sem sokat, csak az, hogy epic. Újra kapja. És itt olyan, hogy néz ki a stagger? Mindjárt megtudjuk. Hű. Olyaj. Au! Aha, jó. Szóval azt a Stone nem lehet így kivédeni, hogy fölrobbantom. Oké. Ezt jó tudni. Au. Au. Hű. Gyönyörű. De
kapja. Igen, sékel, jó. Hű. Au, ezt elrontottam. Kezd el fáradni, úgy a kezem. Hű. Ő nem hű. Az mi? Ether from the mother crystal. Étel a kristályból. If you can do it. Ha te meg tudod csinálni... Ne! Magunkba gyűjtjük az ételt! Igen, az egy ökölharc. Látjátok? Kap egy kis buksisimit. Ö... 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 Erre csak így ennyit. Wow! De úgy hová zuhanunk még? Közben nappal lett. És az micsoda? Tök mindegy, elpusztítjuk. Azt mondta, hogy ez a kristálynak a szíve. De kurva szép.
Jaj, Clive, ez nem hangzik jól. Áú, az orra is érzik. Is that you, Ultima? Te hogy az Ultima, mit akarsz? Your soul is tainted with worthless human will, yet your thirst for power remains undiminished. With every sip you take, you grow in strength, and soon you shall achieve perfection. I don't know what you're talking about. You will accept us, Mythos. El fogsz fogadni minket, Mitosz, ez elkerülhetetlen. You were created for this purpose. Erre a and you célra shall serve it. lettél készítve, és ezt el kell fogadnod. Vagy mit mondod? Fight it, Clive! Don't let him in! Harcolj ellene, Clive, ne engedd be. Consciousness. We see now. Majd látjuk. Human will is so insubstantial it cannot exist in isolation. You mitigate its weakness by interweaving it with your consciousness. We believed we had merely to purge you of your will to claim our vessel. It appears we first have to sever every thread of the consciousness that supports it. No matter. The time to build a new world is not yet upon us. We will contemplate. Hogy meg akar szabadítani valami akarattól, hogy így ember maradjak, és akkor majd átveszik a testünk fölötti uralmat. Thank you, Joshua. És igen, és Joshua segítette. What? One can no more command the power of ether by drowning in its flood than one can constrain the tides by standing in the sea. I had thought Hugo wiser than this, but it seems his head was full of rocks after Azt all. hittem, hogy Hugo bölcsebb ennél, de úgy tűnik, hogy a fejében csak szikla volt. Titan erős Your volt. Majesty, Felség, But Mythos is stronger. de Mythos erősebb. Ez a izé, Odin, ez Barnabás. Barnabas. For 5 years that man lived only for revenge. 5 évig az a férfi csak a Clinging fast. bosszúnak élt. To a fiction, even as it swept him into the Csak abyss. egy kitalációnak, ami a mélybe lökte. One cannot change one's nature through force of will alone. Only the Almighty can do that. És nem lehet csak úgy megváltoztatni az embereket. Vele hempergett Benedikta. Hogyha emlékeztek, ő Valudnak a királya. Hugo Kupka a férfi, aki az életét adta egy nő fejéért. Kupka, the man who gave his life for a woman's head. A fool like all the rest. Egy bolond, mint a többi. Úgy tetszik Harbardnak a haja. Oh, that the death of a mother crystal should be so beautiful. Egy anyakristály halála olyan gyönyörű.
Hát... Ja. Emlékeztek, mit mondott Clive, amikor elindultunk erre a küldetésre? Csak Kupkát akarom megölni, nem akarom elpusztítani a kristályt. Hát uh-huh. Oké, egy pillanatszünetet, jó? Ez most egy kicsikét erős volt és intenzív. Na nézzük. Igen, Some medicine, my lord? ez a... Sunbreak I have ilyet? salves, potions, anything you need. Stop bothering me, urchin, or you'll feel the back of my hand. Ezek is mindenhol pósoneket árul. You must consider your health, my prince. Gondolnod If kell a az show of force is egészségedre. needed to keep the Igen, ja. If a show of force is needed to keep the... Hogyha erőfitoktatás kell ahhoz, hogy a dalmékieket sakban tartsuk, akkor bízza a dragónokban. Ugye Bahamut Dion elitharcosaiban. Almec's at bay. You may trust in your dragoons. És akkor ő Dion. I beg you to call on Bahamut. Akit ugye az előző streamben a császár megparancsolta neki, hogy változzon át Bahamutta, és pusztítsa a dalmákiakat, de hát akkor civilek is áldozatul eshetnek annak, és az Dionnak nagyon nem tetszett. De hát engedelmeskedett, csak hát látszott rajta, hogy ez kb. Ilyen utolsó csepp a pohárban nála. És akkor azt mondja a csávó, hogy könyörgök, hogy csak utolsó lehetőségként hívd Bahamutot. Az ereje túl nagy árat követel. Only as a last resort. His strength comes at too great a cost. Igen, ők is kövé The tudnak ugye Empire változni. agreed to an armistice with the Republic, and yet the Emperor still plots its ruin. For now, the Dalmecs suspect nothing, A and as long dalmákiak as I can hold semmit their nem gaze, sejtenek. war need not be inevitable. But more than that, Bahamut is the champion of the Empire. Bahamut a When birodalom our people bajnoka. look to the heavens, Amikor the az sight of emberek him gives them felnéznek, a látványa reményt ad nekik. Forgive me, Terence. Would that you were my master. But alas, I will always be your loyal servant. should the Council's brazen maneuvering prompt the Republic to tear up their own treaty and launch a new assault? Hogyha a tanács fel akarja, megparancsolja a támadást, ezzel a ilyen tűzszünetet, vagy valami ilyesmit fel akarja rúgni a dalmákiakkal. Our soldiers would advance to meet them, cutting across the Central Isles.
but not in mondja. time to prevent their forces from breaching the southern defenses and storming Twinside. Mondja a taktikát, hogy And hogyan. so the capital would become a battlefield. Thousands of Akkor a főváros csatatérré változna, és ártatlanok ezrei halnának meg. innocents would die. Ez a I lényeg. cannot allow that to Ezt happen. nem engedhetem, hogy megtörténjen. There is one small mercy, at least. You will not be forced to do battle with Titan. Csak egy kis kegyelem van, hogy nem kell harcolnod a titánnal. Would that I could avoid doing battle at all. A thousand pardons, Your Highness. Ezer bocsánat, What is felség. it? Na megkapta a hírt, hogy Olivier has been made emperor. Olivier lett a császár. A kiskölyök. Uha. What is the meaning of this? My father's orders. What were they? Quickly! Mi volt apám Yes, Your parancsa? Highness. His Radiance requests that Your Highness maintain position here and... Azt parancsolt, hogy maradjon itt. Hát de... Baszki. Terence, Yes, my prince. I must go to the palace. I'll ready your steed. Hoppá. What is it now? Joshua. Forgive the intrusion, Your Highness. I know you. At ease. We stand in the presence of the Phoenix. A főnix jelenlétében állunk. You wouldn't want to get your fingers burned. Nem akarod megégetni az ujjadat. I hope I'm not interrupting. Remélem nem zavarod. Not at all. Though I admit, De bevallom, nem számítottam ilyen különleges vendégre. I did not expect such a distinguished guest. How many years has it been since the remembrance ceremony? 20? Mikor volt a ceremónia? I thought you long dead. Azt hittem, hogy rég meghaltál. Igen, erre a Remembrance ceremóniára mentek. Ennyire OP a tűzmadárka? Szerintem nem, de ugye mindenhol tisztelet övezi a dominánsokat. Meg hát tudod, hogyha egy domináns fölbosszantanak, és előhozza az elejét, akkor ott kőkövön nem marad. Mint ahogy ugye láthattuk is a titán elleni harcnál most az előbb. És Dionnak van esze, és nem akar felesleges konfliktust. Látja, hogy Joshua nem támadó jelleggel, nem támadó szándékkal jött, így most minek erőlködni, tudod? Nem ellenségként jött így láthatóan. Do I address a ghost? Szellemmel beszélek? Many have told me that I look like one, Sokan mondták, hogy hasonlítok egyhez. but no. I'm alive. Just. De még élek. Prince Dion of the House Lesage. I have a tale to tell you. Van egy mesém, amit elmondanék. Nem, ők nem rokonok. A Dion nem a mutárnak a gyereke. A mutárnak a gyereke
az Olivier, az a kisgyerek, aki így vele volt, és azért fúrta meg Dionnak a helyét, mert hát azt akart, hogy az ő fiacskája legyen a császár, nem pedig Dion. Ja, Torgál. Jó van, hazaértünk. De egyébként azt el tudom képzelni, hogy gyerekként mondjuk játszottak együtt. Találkoztak. És onnan azért ismerte föl Dion. Walkways need patching up. Give me 50 footboards, 8 What became of Kupka? Why haven't we heard anything? Milyen epikus az a zene itt most. We're seeing troops amassing at every border crossing. És itt van Jill, úgy látszik jobban van. Clive, you're back. I am. Na, ügyes vagy, Enci, ügyes vagy. Egyébként, csak egy kérdés. A Kupka elleni harc során, harc idején, hol a fenében volt Torgál? Gondolom élvezte a plot armor előnyeit. Mert mióta így átváltoztunk Ifritté, ő így eltűnt. Akkor ment haza, lehet. And with glad tidings for once. Hugo Kupka is no more. Igen, Kupka kapta halt. Well, I'll be. All of our comrades who lost their lives back at Sid's place be smiling down at you right now. Igen, akkor mondta azt, hogy na jó, ide nem kellek. Igen, és hogy Lubor mondta, hogy Drake Fang is kapta. Ugye a kristály. I expect that was your doing as well, was it? It's hosszú sztori. It's a long story. One for the history books, I'll bet. Welcome home, Clive. It's good to be back. You look better. I feel it. Which Jobban means érzem I'm magát. coming on your next little adventure. You're not leaving me behind again. Wouldn't dream of it. És velünk tart továbbiakban. Any word on the royalist movement since I've been away? Igen, royalistákkal mi a helyzet? If you really want to know, go and have a word with Vivian. Thank you. Oké, beszéljünk Viviennel. Mi nem kaptunk semmi kardot? Nem. Mindjárt beszélünk vele. Lehet, hogy a Kovácsnál van, és le kell craftolni. Back, are ya? What do you want? Grindstone. Aha. Oh. No scratches, right? Ez is jobb cucc.
Igen, igen, Enci. Gratuláltam is hozzá. Not bad, if I do say so myself. Ó! Gelatinous mass kell hozzá. Az meg elektrum. Jó. No scratches, right? Ja, gratu. Not my best work, but it'll do. És ezt is fejlesztjük. You can thank me later. Anything else? Jó. Megnézzük, hogy néz ki ez a kard. Weapon. Ez ilyen fekete meg arany. Legyen ez. Ez nagyon hülyén néz ki, szegény. Ez is jó. Jó. Oké, Senci, köszi. Nem csak szépek vagyunk, de még ügyesek is. Úgy bizony. Igen, átváltoztatom a zenét. Nem kell most ide ez az epicség. Ez jó lesz. Ilyen kis chilles. Így. Beszéljünk Viviennel. We're seeing troops amassing at every point. The conquering hero returns. And with hardly a scratch on him. I may have picked up one or two. Karcolás nélkül Well, the visszatértünk. fact that you came straight to me instead of visiting our resident physiker suggests that you picked up something more important. A scent. The scent of Waludas. The very same. Valóderek szagát But whatever plans Kupka was fedeztük. hatching with the royalists, he took them to his grave, as did his men, slaughtered by the orcs who'd taken over the Fang. Orcs, Vivian. I've never seen such creatures in Storm before. The Waludas must have ferried them over from Ash, but why? Why work to rescue Kupka only to invade his home? Igen, a the mother valóderek crystal of mi a an allied fenért nation, and csinálták let ezt az both fall? egészet? It makes no sense. Ennek így nincs értelme. Do you know the tale of the blind men and the adamantus? One can often be led astray by focusing too closely on individual details. One must instead see the bigger Ugye picture. nagyobb képet kell And what nézni. bigger picture is there than my map? The kingdom of Walud claims dominion over all of Ash. It is a nation forged by the bloody conquest of Barnabas Tharm, the dominant of Odin. Igen, hogy ilyen véres harcok során lett ekkora ez a birodalom, The Battle of Belinus Tor in 873. amit Barnabas Wheresoever his armies csinált. fought, Odin Harcol. was found where the fighting was fiercest. But of late, the warrior king appears to have laid his sword to rest. Igen, de úgy tűnik, hogy az utóbbi időben Battle rages for lenyugodott control of the a crystalline király. dominion. Yet
Yet Tharm sends not a single ship in support of his Dalmekian allies. Meanwhile, the Blight ravages great swathes of ash. Yet warlike Waloed shows not the faintest interest in laying claim to untouched lands. So És annak ellenére, hogy a Blight az ő részüket, ezt az Ash-t és gyötri, az a Blight, igen, nem mutatnak érdeklődést az iránt, hogy új érintetlen földeket szerezzenek maguknak. So why go to the trouble of sending an army of orcs into the heart of Drake's Fang? De akkor miért küldenek sereget a Drake's Fanghez? Go to the trouble of sending an army of orcs into the heart of Drake's Fang, only to make no attempt to claim the Mother Crystal for Waloed. It can hardly be for lack of men. Tharm's armies rival any in the Twins. No. We have not seen the last of the Waloed standard. Odin will ride again. It is but a question of when. Odin újra harcba fog vonulni. Who will be trampled underfoot? De ki tudja, hogy mikor, és ki tudja, hogy ki ellen. Szóval nem lehetünk semmivel sem In okosabbak. summary, I know not to what end the royalist betrayed Kupka. I know only that it is part of some broader scheme. De hogy ez egy nagyobb tervnek a része. King Barnabas. But there is no need to wallow in confusion. If one is to cure a sickness, one must first identify the symptoms. And your Lord Uncle has volunteered to do just that by keeping an eye on the royalists' movements. És a nagybátyánk fog figyelni He's really throwing himself into this. Indeed he is. Which means all that remains for us to do is await his reports. Well, not quite all in your case. The people of the hideaway must hear the news. Justice has been done. Az embereknek hallaniuk kell, hogy igazságszolgáltatott, és Kupka meghalt. Especially for those who lived with Sid the longest. Tell them that those wounds might finally begin to heal. Consider it the price of today's instruction. I've never known you to be sentimental. What can I say? I am only human. And we are, all of us, sentimental animals at heart. I suppose we are. Very well. I'll go and spread the word. És akkor így tudnak gyógyulni az emberek. Hogy tudják, hogy Kupka meghalt. Szóval amúgy most is lekraftolhattam volna azt a kardot. Well, someone looks pleased with himself. It's true what I'm hearing then. Nothing escapes you, Lady Karen. It's true. Kupka is dead. No more looking over our shoulders then. Good. I'm starting to get a crick in my neck. Don't let it go to your head though. De jó, már nem kell a hátunk mögé figyelni, kezdett fájni már a nyakam. And what can I do for you? Szerintem veszek ilyen elixírt. A Stone Skin helyett. Ez ilyen vész HP töltő. You'll not find a better price than that. Come again. Or don't. I'm not much bothered either way. Blackthorn, do you have a moment? Do you have a moment? What is it? I'm busy. I wanted to tell you that Hugo Kupka is dead. I can't tell you. Nem tudom elmondani, hogy milyen régóta várom ezeket a szavakat. This is it then.
kezdet egy új szíd alatt. I'll try to live up to the name. Próbálok megfelelni ennek a névnek. Jó. Jól néz ki ez a kard. És már csak a történetmesélővel kell beszélni. Clive, have you come seeking the gift of knowledge? No. To share mine, actually. Most én osztok meg veled tudást. Hugo Kupka is dead. Oh my. Can it really be true? Look, he's crying. Ah. He is. The big baby. And with good reason, children. These are tears of joy. We must offer up a prayer to your parents that the heavens might weep with us. There shall be no lessons today, only thanksgiving and merrymaking. Go, put away your things. All right. Ma nem lesz tanítás, csak hálaadás meg ünneplés. Finally, a new dawn has broken. It has. Thank you, Clive. I cannot wait to share the good news. Hippocrates. After Kupka fell. Igen, Ultima Ultima eljött. Came to me. I need to know what he is. Tudnom kell, hogy ő Have you micsoda. learned anything? Alas, no. And not for want of trying. I have scoured nigh every historical tome in our collection and found nothing. Semmit nem talált, pedig mindent átnézett. Conspicuous absence that might suggest a concealment of fact. One is almost tempted to conclude that such a creature never existed. But I saw him. With my Mintha own nem is létezne. I don't doubt that you did. Alas, it seems you are the only one who has. De csak mi láttuk őt. To others, he reveals naught. Másoknak semmit nem fed fel. Which he leaves in his wake, like some terrible force of nature beyond the ken of mortal man. A bringer of death. Whether the Ultima you met with was the being itself, or merely another projection of its power, I know not. But until I do, my investigations shall continue. Thank you. It means a lot. Right. Let's see if Otto has anything else for me. Itt viszont megállunk egy kicsit, és tartunk egy szünetet. 6-ig. Jó? 6-kor fogjuk folytatni. Nem? Szünetzene. NANI?!
Na halihó! Itt vagytok még? Mizu? Itt vagytok? Halihó! Mindjárt folytatjuk. Nyugi. Na folytassuk. Cseréltem közben kontrollert. Menjünk vissza Ottóhoz. Ottó 2T-hez. Igen, és most már azt pletykálják az emberek, hogy Kupka meghalt. Megnézem, hogy itt milyen cucc van. Welcome to the Patron's Whisper. Is everything we've received and everything promised? Meg nincs Come again. semmi. I may have more for you. Nálam mi van? Clive. Ja, ilyen plusz küldiket lehet Anything catch your felvenni. eye? Itt van 2. Ja. Jó. Seen enough? Még valami. Bár azt hiszem volt izénk, igaz? Healthpotting. Nem, megnézzük mit akar Otto, hát ha elküld arra abba az irányba. You barely sat down since you came home. Vivian got you running errands or something? Just spreading the word. So, the professor's got a soft side, has she? I'd never have guessed. No. She was right, though. Everyone was Igen, glad to hear the news. mindenkinek hallania kellett a jó But hírt. you ain't told everyone. I can think of plenty of friends back at the old hideaway who'd sleep more peacefully for knowing. Not least of all Sid. You should tell him. El kéne mondani Sidnek. You're right. Meglátogatjuk a sírját? And I will. Well, Ha van when you do, sírja. be sure to take Mid with you. She's been going at it hammer and tong down at that workshop of hers, trying to do her father proud. I can't remember the last time she visited the old sod's grave. Ja. Very well. I'll suggest it. Meglátogatjuk Sid sírját. Jó öreg Sid. Na ezért mondtam, hogy meglátjuk, hát ha elküld abba az irányba minket Otto. Hol tettük? Beszélni is akarok az öreggel egyébként. Leadni neki a lore infókat. My knowledge is yours. I have compiled some new entries, if you would like to see them. If you have a question for me, I should be happy to answer it. Szerintem ez így jó. Igen, és az a Harbard, ez a csávó,
A Lord Commander. Igen. Valódi Királyság Lord Commandere, mint ahogy nálunk is volt az a jó fej fickó, aki tanított minket még az elején. Ő ugye, ez a csávó ugyanabban a rangban van. És egyébként nekem az volt a tippem, még így a múltkori stream alatt, hogy vele kavar Dion, mert azt tudtam, hogy Dion az a Final Fantasy-ben az első nyíltan meleg karakter. Csak nem tudtam ugye, hogy kivel kavar. És azt hittem, hogy azzal a csávóval. De hát nem. Nem ugye az almatermesztő csávónak sem mondtuk el, hogy Kupka meghalt. Pedig hát ugye ő is a régi rejtek helyről jött. Editors started reading books that don't have any pictures in. Why would anyone want to do that? Hát az utóbbi időben mind nem mosolygott sokat. Azt mondta ott az egyik emberke. If I don't come up with something soon. De most... Jó. All right, Clive? What do you want? I'm going to visit Sid, and I thought you might like to come with me. Sorry, I'm too busy for all that right now. I've got to get this thermal displacement stack sorted. Thermal... Displacement stack. Here. And this is for... Only the fastest, finest ship the world has ever seen. The Enterprise. The Enterprise. Me and my dad designed it together. Where other vessels rely on the fickle winds to drive them through the water, ours is fitted with mithril engines. And those things have got more push than a behemoth in a bad mood, and more heat than all the hells put together. Which is where the stack comes in. I may have already talked some tight-lipped shipwrights into putting the hull together for me in a little dockyard in Canva. But the stack's a bit more involved, so I'm building it here. Thing is, it's so involved that I'm running behind and it's starting to hold things up over at the shipyard. I'll come and see my dad, though, when I'm done. Whenever that is. Is there anything I can do to help? Good old Clive. I was hoping you'd say that. Ja, meg kell First csinálni things neki first, valamit. I need some parts meching. The stack will be made up of 3 major components. Igen, 3 fő összetevő. There's the plating, here, that channels hot vapors away from the engine. Az. The helm over the top, that disperses all that heat into the air. Igen. And the shielding around the sides. That stops the rest of the ship from going up in flames. Aha. A full suit of armor, then. Probably best to take it one piece at a time. Then you'll need to start with the plating. Everything else fits onto it. I've got the designs and the list of materials here. Show these to Blackthorn. He'll know what to do. I can't make head nor tail of them. Luckily, you don't need to. És ezt mutassam meg Blackthornnak. Oké. Blackthorn,
Can I ask a favor? Out with it. It's for Mid. This my last chance to say I'm otherwise engaged. Spare myself the arseache. Go on then. What is it this time? She said you would know. Here. Krieger's Tates. Well, I don't know what the hell you'd want this for, but I can make it. Won't be easy though. And I'll need help. Get Gavin Otto in here, will you? All right. És akkor most szólni kell Gavnak és Ottónak? Jó, oké. Azt hittem. Hogy még azért is nekünk kell elszaladgálni. all in yet again, hasn't she? Typical. Still, if that's what it takes to get her to visit Sid's grave, I'll do what I can. And, what is it we need to do, exactly? Take a look at this. It's this plating. The usual saw grade steel won't work. We need something that can get very hot, very fast, and still keep its shape. That means an alloy. Something that won't break or buckle at the temperatures she's talking about. Which is where you lot come in. I need materials, and I've got my work cut out already. You'll have to fetch them. Now, there's a special kind of sand I'm after that you can only find out in the Velcroy. Stardust, they call it. As for the rest of the stuff, my usual supply should have it in stock. It just needs buying and bringing back here. Well, we'll get it done quicker if we split up. One of us should probably give you an hand coat in the sand. And the other can go and get the rest from this supplier. Right then. Well, make your minds up who's going where, and we can get this over with. Letting off steam. Yeah. Okay. Oh, csezd meg! Most You going after the Stardust then, are you? Which one of these two lucky souls is going with you? Gav jön velem. Gav, you're with me. All right then. So, where do we find this Stardust stuff? There's a river that runs through the southern reaches of the Velcroy. It's the black sand that washes up on its banks that you're after. Southern reaches of the Velcroy, eh? That's down past Dalamil. I'll go and scout the place out. See about hiring us a wagon to bring the stuff back to. All right. I'll meet you by the river. While you're off having a paddle, I'll pick up the rest of the stuff from Blackthorn's supplier. Take care. You two, eh? Don't go letting him fleece ya. Fleece me? I like to see him try. In your own time. Jó, hát akkor mellé küldözünk. Mármint, fő mellé küldi. Ott van valami. Szia Dodi, szia, Mizu. Hogy vagy? Volt egy nagyon-nagyon epikus boss fight. Akkor jó reggelt! Ó, de őt már 3 melléküldetés is van. Remek! Ó, amúgy. Abilities. Nem jelent meg egy új képességfa? Most, hogy ifritet is tudjuk használni? Így. Nem mi? Jól van. 1400 képességpont. Lehet kéne valamit fejleszteni. Igazából újra tudom. Mondjuk ezzel az összeset reszetelem.
Igazából, ugye ez. Did Emily. Full up strike speed. Szóval gyorsabban püfölöm. Ennek amúgy mi a masterja? Increase claw range. Ez... Nem. Igazából ezeket nem érzem olyan erősnek, hogy... Ja, hogy itt tudom reszetelni. Oh. Aha. És... Ezt is tudom csak így reszetelni. Na várjunk csak! Ezt használom. Ez. Ez alapképesség, azt nem lehet. Ennek mi a masterja? Shift distance. Mi? Mert amit nem használok. Hát igen, csak ugye ezek ilyen alapképességek, ezeket nem tudom reszetelni. Amanóba. Ez meg Lightning Rod. Jó, akkor mindegy. És akkor itt van velem Torgal. Hát pedig azt mondta Jill, hogy ő is jön. Na mindegy. Looks like I found the river. Now where's Gav? Nem ez a gomb. Ez a gomb. Gyere, Ambrózia. Fly, Ambrosia. Repülj! Mármint szaladj! Itt van Gav. Megtaláltam! Dismount. You deserve a rest. Sorry to keep you, Gav. Better late than never. I've had a quick scout about, and I reckon round here's our best bet if we want to grab as much of this stardust stuff as we can. Don't know what Blackthorn's planning to do with it, though. I asked over in Dalamil, and they seem to think it was worthless. Úgy gondolják a helyiek, hogy ez az alapanyag haszontalan. Jó. Köszi, Enci. Then let's get bagging, shall we? We shall. Race ya. Öt Stardustot kell gyűjteni. Mármint így marék, vagy így? This is Stardust. 5 darab fekete homokot kell gyűjteni. Értem. Hol van meg, live? Nyugalom. Ott van loot. $10 pénz. És ott az 5. That should be enough for now. Let's see how Gav's getting on. Miért van az az érzésem, hogy Gavot megtámadták? Ilyen vadállatok, meg ilyesmik. Nem? Meh.
You finished? How much did you get? 5 darabot. I hope. Oh, you win. That might even be enough for old Blackthorn. Hey, before we go, Na, do beszélgetni you akar. mind if we have a chat? Na mondjad, Gav, mi van? Feels like ages since we had the chance to talk. You know, man to man like. It does, doesn't it? Back when you first took Sid's name, we were talking all the time. Working out what to do in that. Mostanában keveset beszélnek. There was a lot to work out. And there still is. Those shoulders of yours starting to feel the strain. Hardly ever see you around the hideaway nowadays. Always on some errand or other. You can take a day off, you know. Mindig rohangálunk mindenfelé, nem pihenünk eleget. Mindig másnak az ilyen szívességeket teszünk, csinálunk meg, stb. Nagyon-nagyon elfoglaltak vagyunk, mióta Sid nevét felvettük. Mondja az ember, aki a legtöbb idejét az ellenséges vonalak mögött tartja. Vonalak mögött van. Tölti. Úgy, az szavak. So you keep sending me wherever you need to, and I'll keep going. Safe in the knowledge that I have a home to come back to. Thanks to you. És hogy nekünk köszönhetően tudja, hogy van egy hely, amit otthonnak tekinthet, ahová hazatérhet. Ez volt a nagy beszélgetés? Right. That's enough soppy shite for one day. We'd better get this lot back to Blackthorn before he slings his hammer at someone. You go on ahead. And try to get some rest once you're there. Oh, I plan to. Believe you me. After Blackthorn gets what he needs, of course. Szerintem se. Right. Ready to go home, boy? Ez a víz még mindig gyönyörű szép. Úgy. Boy. Azaz. Most nem akarok melléküldőket csinálni, majd csinálunk. Let's hope this is all Blackthorn needs. Na futi. Blackthorn, got everything you need? Yeah. Yeah, I do. Cheers for the stardust. Should be enough to be getting on with. We should go out on maneuvers together more often. You know, it beats sneaking around on your tud all the time. I'll make a start putting this firm old plane together then. It will take some time, mind. So if you've got other things to be getting on with, I could do without you breathing down my neck. Thank you, Blackthorn. I'll let Mid know construction's underway. Ez főküldetés volt. És kaptunk 500 képességpontot. Suppose we'd better be getting back Wow. to work too. Give us a shout if you need anything. Igen, jelentsünk Midnek. Crack the crystal too? You're joking. It's no joke.
Hát igen, Drakesfang is kapta, és helyén nincs már csak kráter. Editors started reading books that don't have any pictures in. Ennyi, Dodi, ennyi. Bár lehet jobban fogsz aludni. You'll be pleased to hear that Blackthorn started work on the plating. Excellent. One down, two to go. So, what's next? The helm, of course. For this, we'll be repurposing fallen scrap. Salvage from the ruins? Oh. I thought that material was all but impossible to work. Romokból kell cuccot szedni. I'm sorry. Just so happens there's one particular ruin that's broken into exactly the right shape and size pieces for what we need. Egy romot kell elhozni What's the konkrétan. name back there? I'll give you all the details. What's her name? Right. Akárhogy is hívják, ő már se elmondja. Azért egy rohadt kedves amúgy, mint hogy az asszisztensének a nevét nem tudja. Oh, Sid, is this about the helm? Yes. Mid said I should speak with you. I'll show you the plans then. Here you see Minek mutatja meg a tervet? engine Úgyse in nekem which kell... mithril is burned to generate heat. That heat is then harnessed to produce motive force. Excess heat is dealt with by means of the thermal displacement stack, which disperses it into the surrounding air. Now, were we to rely on thermal plating alone to achieve this effect, the rate of excess heat buildup would far exceed the displacement coefficient of the plating. In other words, the reactor would overheat and eventually explode. This is where the helm comes in. It connects to the plating, you see, and serves as a sort of thermal sink to absorb all that excess energy. Our experiments have shown that fallen ceramics are remarkably thermophilic. They can withstand and absorb levels of heat far above anything we are able to make today. And not only that, they're also waterproof and immune to rust, making them the perfect material for our protective hood. Why, if sea or rainwater were to enter the reactor proper, it would vaporize instantly. The forces produced would tear the ship from stern to... You can stop there. I understand. Mid said we might be able to use parts of a fallen ruin. Where would I find it? Ah, yes. It's in Lorbert's Pass, near Lostwing. The thing is, well, I probably should have arranged to have the pieces we need brought here sooner. You see, a certain unwanted visitor has taken up Van residence valami there. monster szerintem, amit le It's no kell longer a vadászni. matter of just walking in and taking them. It's, going to be considerably more dangerous than that. I see. Then I suppose I'd better deal with this unwanted visitor for you. Would that help? Oh, very much. Thank you, Sid. I'll gather my team and head there right away. We'll meet you outside the ruins. Rohadtul kíváncsi vagyok, hogy sztori szempontjából miért fontos az, hogy ennyire elmagyarázzák, hogy ez a hajó hogy fog működni. Mert jelenleg nem sok értelmét látom ennek. Ja? Oké. Nem, megnézem. Hash. Hogy esetleg kell levenni valami potion-t. We're seeing troops amassing at every border crossing. Ugye az a bosszantó, hogy engem a sztori érdekelne. Rohadtul akarom tudni, hogy mondjuk Joshua és Dion mit beszéltek, meg ilyenek. És
Szerintem egy fő küldetésnek arról kéne szólnia, hogy akkor... hogy akkor a sztorival haladunk. Nem? Tehát nem, hogy ilyen kis semmi mellékküldetés jellegű dolgokat csinálunk, hanem haladunk a sztorival. Volt értelme annak, amit mondtam? Mintha kezdenék már fáradni. Hogyha házra megyek... Zid. És... mondjuk így nem. Rohadtul nem erre. De miért van már megint sötét? Aha, erre. Mi a fenért kell mindig sötétnek lennie? Nem veszük fel azt a mellékültetést, most az nem érdekel. Lesz egy stream, amikor azt csináljuk, vagy majd off-stream megcsinálom. Meg majd megyek vadászgatni is. Time to fight. Nope, nem harcolunk. Majd itt úgyis lesz valami harc. You deserve a rest. Előbb alud. Ott is van út. Mindegy, nem érdekel. De igen. Csőbe ugrottam. Thanks so much for coming. The, ruins are just over there, as is the creature I told you about, I'd imagine. Would you mind? Of course. I'll be right back. Most voltam, ott nem is volt semmiféle szörnyezet. Kíváncsi vagyok, hogy mi az. Anybody home? De nem áll megint egy ilyen szemes szörny. Unwanted visitor. Time to go. Okay.
Nice try. This one. Csezd már meg! Na jó. Well done, Toko. Önkidobta a szar, ez a lény. Get him! Over here! This one! Attack! Go to him! Yeah! Get him! Sick him! Get him! De legalább mindjárt megvan. Nincsen olyan sok HP-je szerencsére. Azt mondja, ez Lady Ariman. Egy, ez nem Adi. Kettő, nem Man. Ja. Ha ti se láttatok semmit abból, hogy mi történt, ez teljesen normális. Jó, gyerünk, gyerünk. Tempó. The things I do for you, Mid. Sid! Oh, thank goodness you're safe. You shouldn't have any trouble now. Indeed. Well, don't let us keep you. We'll, see that everything is transported safely back to the hideaway. All right. I'll let Mid know you're on your way. Jaj, ez a küldés kész! Juhú! Eye of the Warrior. Ez mit csinál? Meh. Mehetünk vissza a Hideaway-be. És majd fogunk kapni egy harmadik mellékküldetést a harmadik részhez. I went up to give some greens to the chocobo. Editors started reading books that don't have any pictures in. If I don't come up with something soon. Mid,
Helena has recovered the material for the Igen, helm. Helena a neve. She'll be along Nőcinek, nem whatever this is surname. Well done. And just one remaining. Right. Right, the shielding. This one's a bit of a bugger. How so? The plating's enough to stop the engines going pop, but those things will still be spitting out enough fire to set the rest of the ship ablaze. Which is why you need proper shielding. A prison for the dragon's breath that's blazing away inside. I thought a triple thick layer of tempered steel might do it. Or more of the stuff that the Fallen use, but they'd both be too heavy. The helm and the plating are bulky enough as it is. Add any more weight and the whole ship would be at the bottom of the briny before we'd even started. I need something light. But I've racked my brains and I just can't think what would do it. Well, if I were in need of obscure knowledge, I know whose counsel I would seek. Hippocrates. Tomes? Yeah, well, I'd thought of that, obviously. I've got all the details written down here. Can you take this to him, see what he makes of it? Right away. Jaj, bocsánat, most nagyon rám jött az álmosság. We're seeing troops amassing at every border. Thanks to Sid. Hippocrates, do you have the moment? For you, Clive? Well, actually, it's for Mid this time. Shielding for a mithril engine? Whatever will that girl think of next? And what are these notes around the edges? She has some specific requirements for the materials. The shielding needs to be able to resist extreme heat on the inside, and yet remain cool enough on the outside not to set the ship alight, while also being light enough not to sink it. As you can imagine, she's struggling to find anything that meets her needs. I see. Hát akkor legyen ez két rétegű. I wondered if you might know of a solution, or if you might be able to search the records for one. Perhaps it is not a different material she requires, but a different approach. Hát, hogy nem már... Consider the lake we have made our home. It's like... Lehet, hogy nem mi az spéci matériára van szükség, hanem megközelítésre. Waters eat away far more quickly than fresh water or even brine. Igen, ez a fertőzött víz. And yet, we have made a home here from those very materials nonetheless. We have. But Bardolph must varnish every board twice over to keep it from rotting. And Obelus complains that without a constant supply of... pitch. I see. Early Gregorian histories speak of a preparation known as moon dew. It is said to be able to resist even the most ferocious flames. Before the dragoons tamed the worms and wyverns of the realm, nobles would daub their castle walls with it in order to guard against dragonfire. So if we could recreate it... It might be applied to some material or other in order to provide the protection Mid requires. As to how best to apply it and to what material, perhaps Bardolph and Obelus might be of assistance. I shall speak to them and see what wisdom they might have to offer. If you would be so kind as to procure the necessary ingredients, I shall discuss the specifics of how it might be most effectively put to use with our two friends. Az ugye ilyen sárkány jellegű, és hát a sárkány jellegű ellenáll a tűznek. Köszi a kiváltást! Perhaps I should too.
Mit keres itt Jill? So you need a hand, do you? We do. Kell egy kéz. I'll be heading to market for the ingredients we need. I could do with some help. And some company too. The other can assist me in researching how best to prepare the shielding itself. Ez az arab tudós, nála lehet lore-t olvasni. Ő az ilyen történész jellegű, vagy ilyesmi. Állj, senki sehova, az sör? Hát persze. Nem, almakörte üdítőital. On your aid. Always. Well, if Jill's Lara! Szia Lara! Szia, szia! Aww. Jaja, Rhapsody póló. Méghozzá... Igen. Az a turné, amikor a Farewell Tour volt a neve, azt hiszem. Várjál, itt van a hátulján. Talán valahol. Nem tudom. Mostanában mindig a legjobb kard. Ennek nagyon-nagyon örülök. Ja, valamikor sajnos úgy jön össze, hogy mindketten streamelünk. De semmi baj. Most nem. És most itt tudsz lenni. Juhú. Jaj, már 3 órája nyomom. Mindjárt mesélem, hogy mi történt az elmúlt 3 órában, jó? Thank you. I am sure either of these fine young minds would prove indispensable in my research. I leave the decision as to who will go with whom in your capable hands, Clive. So, Clive, have you made your decision? Who will accompany you on your little excursion? Jó, Jill jön velem. Very well. So then, what do we need to find? I have taken the liberty of preparing a list. Here. A listát? Ó, te jó ég. White chocobo eggs. Pepio nuts. Are you sure this list is right? Everything on here seems very edible. I would have thought the ingredients would be a little more exotic. Though these items may seem mundane, they have potent effects that are rarely exploited, effects for which they were once highly prized. So much so, in fact, that they were harvested almost to extinction, hence moon dews having fallen from favor. Now, of course, they can be obtained with ease. You should be able to find everything you need at the market in Northreach. Is that so? I've been meaning to visit Northreach anyway. I'll set out now. Join me there when you're ready. I will. Until then. You two enjoy yourselves. You too, Talia. You to enjoy yourselves. And with each other. Nem? Oké, szóval story time. Lara régen voltál streamen. Nem, elmegyünk Vivienhez. És akkor mutatok arcokat. Embereket. Úgy könnyebb lesz talán magyarázni. Here for another of my lectures? Yep. How may I help you today?
Köszönöm szépen a tapsvihart, Enci. I have the details here. Várjunk, ez jó lesz így nekem? Szóval, Hugo Kupka. Emlékszel arra erre a csávóra? Ő volt a Titán ejkonja. Egyébként tök jól leírja a sztoriát. Szóval, Titán dominánsa, Titán ejkonját mondtam az előbb, szóval Titán dominánsa, miután elvesztette a kezét, miután Clive levágta a kezét a Rosalit kastélyban, a Valóder szövetségesei visszavitték Dalmákiába, ugye Dalmák köztársaságba, méghozzá a Drakesfanghez, az anyakristályhoz. Kicsit olyan, mint a Prison Break egyik szereplője. Igen. És Lord Harbard vitte őt oda-vissza. Aki a Valódnak a Lord Commander, a főparancsnoka. És a királynak a jobb keze konkrétan. Igen, Clive követte, és hát az történt, hogy Kupka kapta halt, mert volt egy rohadt epikus boss fight ellene, és pusztult az anyakristály is. Igen. Ő a Lord Harbard. Ő mondta a Kupkának, hogy igyon az anyakristálynál levő éterből, mert akkor úgy erős lesz meg ilyenek. Igen, a tírés, hogy manipulálja. És egyébként tényleg rohadt erős lett. Meg giga nagy. Tényleg egy... szerintem nagyobb volt, mint egy hegy egyébként. Igen, meg összehaverkodtunk egy csávóval a Dalmákiában, már oda is van ilyen izénk. Az a biléta vagy micsoda, ez a jelvény. Igen, megjelent még Sid lánya, Mid. Ő egy ilyen tudós, feltaláló csajszi. Most neki csinálunk fő küldetésnek jelzett mellékküldetéseket. Ez a menjél ide, hozzá 5 marék homokot, gyere vissza. Menjél le egy romhoz, öld meg a szörnyet, gyere vissza. Most meg valami, mit tudom én, alapanyagot kell neki venni. Talán. Nem tudom. Ja, mert valami menő hajót akar csinálni, ami egyébként olyasmi, mint ha ilyen gőzhajó lenne. Annyira nem figyeltem, oké, mutogatta a tervrajzot, de annyira nem figyeltem rá, mert nem tudom, hogy mennyire lesz a sztorinak a szerves rész, hogy azt én most tudjam, hogy melyik rész mire jó. Igen, és miután legyőztük Kupkát, utána megjelent Ultima, ugye ez a rejtélyes
igen, a rejtélyes ő megjelent, és azt mondta, igen, minket mitosznak hívott, és azt mondta, hogy minket kreáltak. És el akarta foglalni a tudatunkat, de hogy vannak ugye ilyen emberi kötődéseink, és azt akarja megszakítani. De akkor megjelent, vagy meghallottuk Joshua az öcsike hangját, hogy álljunk ellen neki, és így ki tudtuk taszítani. Best friends, igen, legjobb barátok. Történés még, hogy itt a császár, a Szentbrekki Szent Birodalom császára megparancsolta fiának, Dionnak, ugye aki Bahamut dominánsa, hogy támadja meg a dalmékieket, akikkel hát kb. Ilyen tűzszünetet kötöttek, csak hogy akkor, hogyha Bahamutként, ugye nagy-nagy giga sárkányként megtámadná őket, akkor rengeteg ártatlanak ezrei halnának meg, és az neki, Dionnak nem tetszett. Ezt látta Muter, ő, meg ugye a Fater is, a császár, hogy ez Dionnak nagyon-nagyon nem tetszett, de ugye elment a táborba. És írja, hogy informs of Olivier's enthronement, szóval ha jól értettem, akkor őt, Olivért nevezte meg a császárnak. Hogy ő lesz a trónörökös, vagy valami ilyesmi. Mert ugye Muter azon dolgozott végig, hogy ne az elsőszülött fiú legyen, ne Dion legyen a császár, mert neki semmi köze Dionhoz, hanem az ügydögő kicsi fiúcskája. Olivier. Tiamat. Ja, igen. Meg azt tudtuk még meg, hogy Dion és Terence igencsak közeli kapcsolatban állnak egymással. Azon túl, hogy ő a Dion elit harcosainak a parancsnoka. Ott is az utca mondat, he and Dion are lovers. Így ez történt. Az elmúlt... Hát nem az, hogy 3 órában, hanem 2 streamben. Mert ugye a legutóbbi streamben egy csomó melléküldetés jellegűt csináltunk. Azért, hogy Luborral összehaverkodjunk, és segítsen nekünk. Viktor. Yep. Igen, ennyi történt. Thus ends today's lesson. És persze, nem tudom, emlékszel-e, vagy emlékeztek-e, volt egy... My favorite pupil. How may I help you today? Ez nem úgy mutatja, na mindegy. Szóval volt egy sárga kristály valahol itt ezen a környéken, nem tudom pontosan hol,
Hát az most már nincs. Elpusztult Elpusztult, miközben a titánnal harcoltunk. Now, where's Jill? There's two. Keep them pilchards nice and chilled. Are those pepio nuts? How goes the hunt for ingredients? I've only just started. I'm sure everything we need is somewhere amongst all these stalls, though. Why don't we split up and see? We'll take a couple of ingredients each. All right. What am I looking for? How about you look for the pepio nuts and some garlic? I'll find the other things we need. We can meet by the gate when we're finished. Okay. Up! You'll not find a bruised fresh cuts. Come and get them before. Any friend of the innkeeper is a friend of mine. Egy darab fokhagymát veszünk. I trust it's all here. How the hell is anyone supposed to... What do you want? Meg valamit még. Oh. Yeah. And? Go on. Így. Take it. That's everything. Let's see how Jill's getting on. Did you find everything? I did. Here. Garlic and pepio nuts. Perfect. Now all that remains is for Harpocrates to somehow turn all this into what Mid needs to keep her engine cool. Magd már ki. But before we head back, would you walk with me a while? Sétáljunk. Torgál meg mindjárt megeszi a kaját ott a kosárban. Thank you for asking me to help you today. It makes a nice change. It does. It's good to get away from all the battle and bloodshed for once. Just being here reminds me of when we were children. Do you remember walking down Market Street in Rosalith, taking in the sights and smells? How could I forget? What with Torgal's antics. Ja, igen, és még nagyon-nagyon fontos kiderült Torgalról. Ő nem egy szimpla hound, egy kutya jellegű, hanem ő egy fagyfarkas, ami nagyon-nagyon ritka, és azt hitték, hogy kihalt. Ő egy Frostwolf, egy fagyfarkas. És a legenda szerint volt egy hatalmas fagyfarkas, aki segített az északi területek királynőjének, aki valószínűleg Shiva dominánsa volt, azt a farkas pedig Fenrirnek hívták. Na, mit csinált már megint ez a kedves lány? Most két pasit vitt fel. Remember how his nose would prick up at the scent of sausages? He'd go racing away and we'd have to go running after him. Wouldn't catch you now, would we, boy? Was there anything you wanted to buy for yourself while we're here? There was, yes. Well, sort of. Molly in the kitchens told me about a place that sells particularly good pies. Thought you might like to share one with me. Oh. I would. Meg akarja asszony velünk a lánya pitéjét. And I saw some bread. Torgál, figyel! Big white cobs like the baker back in Rosalith used to make.
What do you think? I thought we might get some soup to dip it in, but then I tried a slice of the butcher's dry-cured ham, and it was just, oh. You all right? Sorry. It's just, you're right. I really do feel like a child again being here with you. Ura gyereknek érzi magát Jill most, hogy így itt vagyunk. Clive. Ah. Sajnálom, Lara. No, Jill. This is how life should be. Lakótársad most forrást kötött a rézsre, nehogy kimenjen. And it's how our lives will be when our work is finally done. When we can live on our own terms. I hope so. Thank you, Clive. Well, I suppose we better be getting back. I need to give these ingredients to Hippocrates and Talia. I'll see you at the hideaway. Most nagyon kíváncsi vagyok egyébként, hogy hogy változik meg ez az egész jelenet, hogyha nem Jill-t hozzuk magunkkal, hanem Tarját. Akkor lehet őt tesszük meg a kenyér mellé. Na, igen, menjünk vissza és beszéljünk Hippokratésszal. I wonder how Hippocrates is getting on with the moon dew. Ugh, I never drink. How's work on the shielding progressing, Hippocrates? Well, very well indeed. Szia Imó, szia, mi újság, hogy vagy? I was just explaining to Talia how we might best go about preparing. Okay. Now that we have all the ingredients, we may begin. Atya úr, Isten, Lara! Béna vagyok csírelésben, mert nem tudom, hogy kell nem egyesével küldeni, de a safeplészség miatt most muszáj megdobáljalak. Na, Lara, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 15 csírt. Nagyon szépen köszi. Semmi baj, szerintem vicces volt. Igen, egyébként az, amit Dodi is írt, hogy ahol kiírja, hogy Chill, vagy hogy ott az a jel, és hogy Chill 1, ott azt az egyes számot át tudod írni. De, mármint, hogy nem szövegként küldi. Csak akkor, hogyha kitörlöd előle az, hogy Chill. Azt a számot nyugodtan át lehet írni, így küld mindenki ilyen, mit tudom én. Lara. Csír 15. Igen, így. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nagyon cukker vagy. És örülök, hogy ilyen jól érzed itt magad, hogy ilyen safe place ez a hely. You can count on me. I've mixed more than a few mysterious concoctions in my time. I'm sure you have. What about the shielding itself? Work is underway, under the watchful eyes of Bardolph and Obolus. A
Apparently, it'll be ready soon. Thank you. All of you. Right then. Jill, would you join me in the infirmary? Olyan chill ez a szövegfelolvasó, hogy a chill kiejti normálisan, de a safe place-t meg nem. Amúgy, ja. És még, hogy pénzzel nem lehet boldogságot venni. Many hands make light work and all that. Of course. Amúgy Lara. Oh, and Clive, thank you. It was nice. Jill fogd be, én beszélek. Jó. Szóval azt olvastam, hogy Sound Alerten keresztül majd lehet donatelni is. Mert ugye... Jenci, sajnálom. Jó étvágyat, meg jó kaját az étvágyhoz. Ja, szerintem nekem sem működik jól egyébként, mert ugye nem a Streamlabs OBS-t használom, hanem a simát. Csak ugye kérdés, hogy mennyit van le majd a Sound Alert belőle. Nem tudom, hogy le van-e bármennyit is. Just being with you. Igen, Enci, én is fújjam a kajádat. It appears our work here is almost at an end. I was the man of action for once. When both the shielding and the moon dew are ready, it will merely be a matter of applying the one to the other, followed by a rigorous process of testing. Hogy bekussoltattam előbb Jill-t. Hát, így járt. Leave it to me. Thank you, Hippocrates. Jó, quest complete. De értitek, ad 500 képességpontot ez a... Oké. Mondjuk úgy, hogy ingyen bezsebeltem most 1500 képességpontot. Well, I'd better go and give Mid the good news then. Az amúgy menő. Csak még mindig nem tudom, hogy mire költsem el, mert ezeket a képességeket nem érzem olyan erősnek, hogy ezeket úgy fejlesszem. Na, mi van, ha masterelem? Hozzáad egy negyedik cuccot. Lehet azért nem érzem erősnek, mert nem fejlesztem. Lehet. Ez mondjuk egy menő képesség, és jó. És ha upgrade-elem, akkor increases number of hits. Szóval, hogy akkor még többet fog ütni, hogyha ezt fejlesztem. És ez menő, illetve van ez mit csinál? Tovább tart. És ez increases bolts. Így. Én tudok adni egy keveset az enyémből, hogyha az megfelel. De oké, Mo, és mi az a
Megalovania, vagy micsoda. Editors started reading books that don't have any pictures in. Ó igen, és most, hogy meg tudja építeni Mid ezt a vackot, így most már eljön velünk Sid sírjához. Sorry to keep you waiting, Mid. But you'll be pleased to know that work on the shielding is underway. You found something for it? In a manner of speaking, Hippocrates knew of a substance that's highly resistant to heat. A coating that should provide the protection you need. He's supervising the construction and testing of the shielding as we speak. Brilliant! I knew you wouldn't let me down. Don't thank me. I'm just the errand boy. Jelkifutó fiúk Right then, vagyunk. better start working out how to bolt all these bits together. Igen, arra egyetértek. Clive hangja kellemesen. Kellemesen kellemes. Igen, erre úgy. Igen, Enci az Inktober az egy ilyen kihívás, hogy minden nap rajzolj valamit. Valami témával kapcsolatban, de hogy micsodát, az belül rád van bízva. Lehet, hogy egy ilyen tök metaforikus dolog, vagy lehet így direktbe. Az, mit tudom én, a fény, és akkor te mondjuk lerajzolsz egy emberke feje fölé egy villanykörtét, amiben fény gyúl, és akkor, hogy ez az ötlet, és akkor így. Igen, egyetértek. Az ég nagyon szép. Game. I thought I'd be making swords and shields, not thermal bleeding didgeridoo-dahs. Displacement stacks. Same difference. Same difference. Whatever you call it, I ain't putting it together in here. It's cramped enough as it is. Let's take this outside. Mid, you get all the parts lined up on the deck. I'll take care of the rest. On my way. Oh, and bring me the biggest hammer you can find. This is gonna require some precision walloping. Nagy kalapács kell. Oké. Mi az, Cice? Mi van? Nyek? Igen? Azt mondod? Hm? Ja, megmutatlak. It's finished! It's finally finished! Fuck for that. I'll be feeling my hammer arm for weeks. Thank you, Clive, Blackthorn, everyone. That's one down and just 3 more to go. I'm sorry. Oh, didn't I tell you? The Enterprise has 4 mithril engines and we'll be needing a displacement stack for each. You don't mean... Don't worry. Now they've got a finished one to work off. Ennek a hajónak, amit épít a csaj, az Enterprise-nak 4 motorja van, és mind a 4-hez kell ilyen hűtő izé-bizé cucc. My gang in Canva can build the rest. Good luck to them, I say. Right, I'm off to get a sling for this elbow. Any other work comes in, keep it to yourselves, eh? Bármilyen feladat jön még, azt tartsátok meg magatoknak. És értitek? A csajjal beszéltem eddig.
Oké, cinematik, stb. Kilép belőle, és ugyanúgy a csajjal kell beszélni. Why? Miért? Na, megnézem, mi a baj a Kolumbusznak. Na, természetesen éhes volt a cica. Amúgy milyen hosszú haja van már ennek a csajnak? What's the matter? Nothing. Just daydreaming. Thinking about the Enterprise sailing off over the horizon to shores unknown. Searching for a land untouched by the blight. Just like me and my dad planned. So if the worst came to the worst and every scrap of soil in the twins turned black, we might still have a chance. Közeleg a tél és szedi fel That's a what she was meant to be. húsit. You see, one last chance just in case we needed it. But now she's so close to being finished, I've realized I don't want it to be that. Aww. I don't want it to be just a lifeboat for us to cling to if things get desperate. I want people to sail aboard her by choice, not from the lack of it. In a world where we're not just trying to survive, but where we can actually live. I'm working on that. And I'll do everything I can to get you what you want. Don't you always? All right. My mind's made up. As soon as the Enterprise is fit to sail, I'm putting her under your command. Sod our plans. I'm trusting in yours. Are you sure about this? Miénk lesz a Something hajó? tells me it's what my dad would have wanted. Aww. He'd be proud of you. You were gonna visit his grave, weren't you? Szóval most ugye a csaj, meg Sid, az apja, együtt tervezték ezt a hajót, és az egyik fele nem akarja, hogy be legyen fejezve. Hát ugye ez volt az ő kettőjük nagy projektje, de be lesz ugye fejezve, és hogy eredetileg arra készült ez a hajó, hogyha minden rosszra fordul, akkor erre a földi részről el tudjanak vele menni. De nem akarja azt, hogy kényszerből hajózzanak rajta az emberek, hanem szabad akaratból, szabad döntésből. És hogy a mi parancsnokságunk alá helyezi a hajót, amikor elkészül. És akkor, hogy ugye most akarunk menni Sid sírjához, és hogy jöjjön velünk a csaj. And you can come too now that your little project is finished. Right.
There's just one thing I need to finish up first. Won't be a mo. Lara, közeleg a tél. Igen, hamar sötétedik már. I'll let Otto know you're coming. Meet us in the mess when you're ready. Aye, aye, Captain. Hát pedig sajnos, de ez ilyen. Mid told me she was building a ship. All right, Clive. Asterix. Mid finished sending half the hideaway traipsing across the twins, has she? I swear, that girl'd do anything to put off visiting her old dad's grave. No excuses now, though, eh? Jó kérdés, Lara. Én She said there biztosan was one nem. final thing she had to take care of. I'm sure she'll be finished soon enough. She said that? In those words? She did, yes. Clive? Were you born yesterday or something? There is no thing. She'll probably be halfway to Canva by now. Mid. I might still be able to catch her. Is that the thing Tomes helped with? Obeleth, have you seen Mid? Yep. In a boat. A Going csaj elment a hajóhoz. Then I'm too late. You in a hurry at all, are you? I offered to take her across, but she wouldn't. És most jön az a rész, hogy kiengedem Columbust. Hát Columbus azt szokta csinálni egyébként, hogy adok neki kaját, ránéz, és ki akar menni. De előtte meg azért nyögfizik, mert éhes. Wait, just paid for a dinghy and rode De úgy off. nyögfizik, hogy Oars majd going meghal. like the clappers. Got some life in her, ain't she? But anyway, I was on my way up to see you, as it happens. Got a letter pontosan. for you. Urgent, by the sound of it. One of your uncle's men said I was to hand it to you in person, post-bleeding haste. And you're here now. Thank you, Obeleth. Don't mention it. What tidings, Uncle? Igen, nagybácsi küldött üzenetet. My journey to Canver has been a resounding success. The friend I mentioned not only agreed to share the contents of his strong box with us, but his considerable knowledge of the goings-ons in the free cities, by which I learned of the endeavors of certain young kind of youths. Igen. Though I for one believe Miss Talamon's project valiant enterprise, the Canadian authorities will take kindly to the unauthorized use of the dockers, no matter how deserted, and if a rumor has already reached my friend, it may not be long before the guild masters are lapping at our door. Oh. Szóval ezek a kenveri hatóságok nem igazán örülnek annak, hogy a kikötőjüket engedély nélkül használják hajóépítéshez. This is why I pen you this note. I would like to borrow your manga for a moon or two.
that he might keep a watch on those who might... Mi nem little fellowship, miért? És hogy Gav segítségét kéri. Trouble in Canva. Well, I'll need someone to keep an eye on Mid. Louisette kap, azt hiszem. Ez a penny-s rózsaszín dobozos. So what? Mid got us to do all the dirty work and then just sailed off into the sunset? Nem én veszem a kaját. Seems that way. Well, nothing we can do about Meg it ha now. rajtam meg páramon But múlna, next akkor time you plan viszkász on kapna. visiting Sid, you might want to tie her to something before you Azt suggest imádja it. egyébként. Ah, don't be so hard on her. Got to admit, the dirty work was kind of fun. Everyone pitching in, all that bollocks. Just like when we built this place. Mindenki besegített, és ez munkás volt. Azt Anyway, mondta Gav. we all set to head to the old hideaway. I could do with getting to Canva pretty sharpish. Wouldn't do to keep Lord Rosfield of the Seven High Houses waiting now, would it? Not after he asked for me personally. Gav will be leaving with me. Will you mind the place while we're gone? You can count on me. Just be sure to give Sid and the others my regards. All right. No. Oh, by the way, Jill will be joining us too. She's got some things to take care of, but she'll meet us there. I hope she's telling the truth at least. És megyünk a régi rejtek helyre. Sid öröksége. Amit ugye Kupka emberei feldúltak. Milyen jó is volt az a hely. Well, Sid, I remember what you told me. Emlékszem, mit mondtál nekem. But if no one is listening to what you have to say, you may as well not say it. But I will say this, old friend. Hugo Kupka is gone. His shadow looms over us no longer. It's a pity the Phoenix can't be in two places at once. Kár, hogy a Phoenix nem lehet If he'd been with egyszerre. us, maybe he could have done something for the lost. Not even the Phoenix can bring people back from the dead. A Phoenix sem képes feltámasztani a halottakat. Life has a beginning and an end. Az életnek van kezdete és vége. So we must live while we have the chance. És élnünk kell, amíg van rá lehetőség. And not as slaves to the crystals, but as free És nem men. a kristályok rabszolgáiként, hanem szabad emberekként. May we join you? De szép az a rózsaszín világ. Lady Karen, what a pleasant surprise. I thought I'd drop by and see how you were all doing before heading off to restock my supplies. Nem, ez most nem, nem olyan jelenet. Arra ezt jól érzed. It wasn't the most scenic view back then, but it were never as bad as this. I know. És tovább terjed Light ez a marches on, mély pusztulás. and soon there will be no escaping sights like these. So our mission remains unchanged.
A küldetés változatlan. We cannot stop until every mother crystal is gone. Az and their összes thirst for kristályt ether el kell with them. pusztítani. The only one that remains in Storm is Drake's tail in the crystalline dominion. De nem csak az a kristály... Crystalline Dominionban levő kristály a következő? Igen? Our next target. We're going to Twinside. It's the capital of the Empire these days. Igen, ez a birodalom fővárosa One might think how mostanság. tightly Amire Dalméki a kis pályáztak. They've got the place. Biztosan nagyon-nagyon őrzik. Not that that'll stop you, but we do well to scout it out before you go charging in. We would indeed. If you're off to the Dominion, you can take this great lump with you. Goods. Oh, I am sorry. Have you forgotten you're the most wanted man in the Twins? I thought you might like to disguise yourselves as the attendants of a travelling trader, assuming you've no better ideas. És hogy átszerzzük magunkat. You wanted to buy yourself some tools, didn't you? Well, now's your chance. You're letting me go with them? Stop that! You'll break me bones, you great galoot. There's a caravan that runs back and forth between the Dominion and the Bocklab markets. It's managed by the Merchants Guild. Just show them Goots' traders pass and you'll be on your way. It'll be a damn sight less risky than footing it the length of the Crystal Road. That's for sure. Thank you, Karen. Igen, azt hiszem elfelejtettem mesélni, hogy Joshua meglátogatta Diont. És a Terence majdnem rátámadt Joshuára, amikor belépett a sátorba, de Dion leállította, hogy nyugi van, a Főnix jelenlétében állunk. Az egyébként rohadt epic volt, rohadt menő jelenet. És hogy beszélgettek valamiről. Joshua meg Dion. De azt nem igazán tudjuk, hogy miről. És ugye Joshua is most azon a környéken van, ahova mi menni akarunk. Lehet, hogy végre találkozik a két testvér. De jó lenne. Glad to have you with us, Goots. Okay then. I'll get me things and I'll meet yous there. See yous down in Buckland. Get off! Me poor fingers! Jill. Elhiszem, Enci. Understood. And Gav. Already on my way, Captain. Be careful. Aren't I always? Do you see that, Sid? Your protege's making a proper little outlaw of himself. Hárman felé, vagyis hát így, ja. Szerintem mindent. Nem hárman, de na, értitek. És ez a kristály jelenlegi célpontunk. De hát itt még van egy. Valudnak is van egy kristálya. Szóval még 2 kristály van. Kelet Dalmákia.
Ja. Na, még meg se simiztük. Onward. Előre. How are you feeling? De mi késik, az nem Better. fontos. Thanks to Talia. I'm glad to hear it. And Ah. Kate will help too. Didn't you, boy? Úgy kár, hogy azt az animációt nem tudták rendesen megcsinálni. Fetch! Hogy kapja Juti falit. Oké. Na menjünk! Gugyusga. Na gyerünk le, nyomd be azt a sprintet. Úgy. This used to be a trade route for merchants crossing the Scars, till the Republic laid a new road wide enough to let wagons pass, and all official traffic moved there. Leaving this one Ah, for ez a those living gyönyörű outside folyó. the law. Indeed. I doubt we'll be the only outlaws on the trail today. Jól tetted, Enci. Egészségedre. Lassan nekem is kéne vacsizni. Bár amikor szünet volt, akkor ettem egy kis húsi levest. Na, mellé. Hinja! Legíter, lábező. Nem. Get him! Go to him! Sick him! Go to him! Hát mivel ez a melléküldetés útba esik, ezért szerintem föl is hiszem. So what do you think? That we'd be lucky to make it out alive. Really? It's as bad as that? Meg Cvetko. Oh, aye. There's trouble up ahead. And too much of it for us to handle. I take it there's danger on the road. Oh, what about this fearsome-looking fellow? You think he'd be equal to the task? Oh, no doubt. Assuming he's willing to hear us out. Well met, friend. My brother and I have been tasked with finding a merchant's missing cart. You seen it by any chance? How does a merchant misplace his cart? Oh, the man's a coward. When he thought goblins might come a-snarling, he ran, leaving his livelihood abandoned in the pass. Na, nem vagy az Enci, ha jó étvágyad van. It's gone. Now, I'm not much of a thinker. I know the work of thieves when I see it. My brother's right on all accounts. And by my estimation, the bastards are lying in wait just down the road. We may have seen our share of action, true, but we've not got the skill in arms to boldly brave an ambush. You, however, have the look of a man who needn't fear a band of backwater ruffians. What do you say? Will you help us out? Persze, segítünk. Chances are they'll come for you either way. But if you promise to lend us a hand, at least you'll pocket a reward for your troubles. Amúgy is jönnének, Well, if I'm going to have to deal with them anyway,
You've clearly got a fine head on those broad shoulders. We're lucky you came along. Now, hoping to make a heavy purse in Boklad, our merchant friend loaded his cart with as much as it would carry. Reckon he won't be forking over the rest of our fee if we don't find those goods. So, while you're seeing to those bandits, you keep your eyes open. All right. Just don't expect me to drag the cart out of there myself. No. You can leave the cart to us. És You mi van, just put an hogyha end to ők those bandits and point us in the right banditák? direction. You do that, we'll take care of the rest. I'm not sure I trust those two. But if there are bandits lying in wait, I should probably take care of... Look lively, you lot. We've got guests. These must be our bandits. Nézzük ezt a fejlesztett képességet. Oké. Sokat láttak, ugye? Én is. Au. Ennyi. Hát igen, abszolút igaza van ebben Larának. Hogy annak, aki fizikai munkát végez, annak több kaja is kell. Nem meg is van. Jaj, szintlépés. That's them dealt with. Now, where's that cart? Út valahol? Nincs? Jó. Hű. Itt a kereskedőnek Getting all of this out of fókuszál. here will be a nightmare. Seems we've found ourselves the right man for the job, wouldn't you say? Found the cart and didn't leave a single bastard breathing. Our merchant friend will be delighted. And how exactly will he be getting his goods out of here? You leave that to us. After all, it'd be wrong to make such a fine warrior haul cabbages to market. You've done your part. And that's all you need to worry about. Here.
It's been a pleasure. Now piss off. There's no need to be so Kedves. rude, brother. What if we want his help again next time? Okay. I see the Dalmex lag behind Rosaria when it comes to bridge building. The fallen ruin should hold at least. The path continues on the other side. Azok, hogy támadni fognak? Aha. This one. Au. Megérte fejleszteni. Oké. Oké. Na de mi van azon az oldalon? Ja, semmi. Még loot sincs. So this is Zemeckis. The land of the gods. It's even more impressive than I imagined. I remember being captivated by the story as a child. Long, long ago, man was overcome by avarice and challenged the gods in a bid to win their power. The final battle took place here, at these falls. Or so the legend goes. If anyone ever manages to plumb those depths, perhaps we'll learn if there's any truth to the tale. That the gods emerged victorious and punished man for his defiance by visiting upon him 2 curses. Dominance and bearers. To tell the truth, I always thought it strange that the dominant and their icons were deemed a curse. Back home, the dominant inherited the throne. Szóval azt magyarázzák most, hogy elvileg volt egy olyan sztori, hogy egy ember dacolta az istenekkel, de az istenek legyőzték az embert, és 2 átokkal sújtották, dominánsokkal és a berderekkel. És Clay furcsának tartja, hogy az eikonok, meg ugye a dominánsok, az egy negatív dolog, az egy átok, mert hát ugye a domináns örökli a trónt, tisztelik, nagyra becsülik, nem pedig megvetik. They were admired and exalted, not spurned. Oh.
Whenever I got to that part of the story, I always assumed there must be something I'd misunderstood. És Clive úgy You had a lot of gondolta, storybooks. hogy valamit félreértett, amikor ehhez a részhez ért. Didn't you? In your room, I mean. When we were young. Sok mesekönyve volt. The old legends were always my favorites. Epic battles between gods and men. Mindig a legendák, encouraged me to read as much as... legendás történetek voltak Clive kedvencei az istenek és emberek harcairól szóló epikus csaták. És az apja mindig biztatta, hogy olvasson annyit, amennyit csak tudott. I could. He thought it good for my education. You really were a boy like any other, weren't you? Just look at this place. It's enough to make you believe the legends are true. I know. We're not far from Boklad. The road will be busier up ahead. And we'll have to keep our wits about us. De meg akarom nézni a vízesést. Na, na? Clive? Something wrong? Nothing. It's nothing. Ott van Joshua lent. Azon az úton ott megy. Mert korábban már megérezte a jelenlétét. Mindeközben. Aha, birodalmi palota. I see the reports are true, Father. You have surrendered the throne to Olivier. Aha, láttam, hogy a jelentések igazak, és hogy Olivierre hagyja a trónt. I have. Emperor Olivier shall rebuild the Holy Empire of Sanbreque. Hát... How is he? Nem hiszem, hogy igazán bölcs döntés egy ilyen kisfiúra hagyni a trónt, amikor Bahamut dominánsa az elsőszülött fiú. Rule an empire. He is but a boy. I shall advise him until he comes of age. Father, please. Or for as long as I am able. De majd az apja ellátja tanáccsal a kölyköt. A birodalom, amit építeni akarunk, és hát a birodalmat, amit építeni akarunk, fiatal vérnek kell uralnia. To build needs young blood to rule, and I can think of none better suited to the task. Azzal a virággal szerintem van valami. There is other news, Dion. Vannak más hírek is. Hugo Kupka is dead, and Drake's Fang destroyed. Igen, Kupka halott, és Drake's Fang elpusztult. Fang. Ere long, the Imperial banner shall fly over every city in Storm. And then Valisthea. All shall bow before their emperor. Mindent meg akar hódítani. Father, these are the words of a tyrant. They are the words of a god. Egy isten szavai. The emperor whom I gladly serve. Great Greeka made... A császáré, akit boldogan szolgálok. A hatalmas Gregor testet öltött. Flesh. Return to your camp, Dion, and ready your forces.
Tér vissza a It is táborba és time to készült show the world. az embereket. Itt az idő, hogy megmutassuk a világnak Sunbreak igazi erejét. Nem fog engedelmeskedni a srác. Rohadtul nem. Father. Szerintem. I find you Nagyon much megváltoztál. changed. Is this truly the path you wish to tread? Valóban ezen az ösvényen akarsz haladni? Or are these the ambitions of another? Vagy ez valami valaki másnak az ambíciói, talán Ultimáé. Ha? Of Ultima, perhaps. What nonsense is this? Milyen baromság ez? I speak my mind, and my mind only. Csak az ő véleményét, saját véleményét mondja. Though I do owe Annabella thanks for reminding me of certain truths Annabella regarding the nature emlékeztette of nation, bizonyos igazságokra. rulers, and of the divine. Fú, az a You ribanc. would trust the words of this traitress. She betrayed her country. She slew her husband. Elárulta az országát, elárulta, megölte a saját férjét, hogy hihetsz neki. Mindig is felbecsülhetetlen értékű szolgája voltál Sunbreaknek, Dion herceg. To Sunbreak, Prince Dion. I trust you will continue to serve your emperor in the wars to come. The canker! Silence! Insolent wretch! You will bend the knee. All else is heresy. Sire, forgive me. This audience is over. Come, your radiance. The Rowena Syndicate awaits your pleasure. Oh, not another meeting with silly old men. They're so boring. I'm hungry, Father. Can't we have luncheon instead? Kíváncsi vagyok, hogy mi van ezzel a virággal. Does it pain you that you will not inherit your father's throne? Bánt, hogy nem te öröklöd apád trónját. Wyvern Tail, igen, the elegant five flower. That is a symbol of the Holy Empire of Sunbreak. Hát csak annyi van róla, hogy Sunbreak egyik szimbóluma. Semmi extra. I have suffered worse. Túléltem rosszabbat is. Count your blessings, Dion. For a base-born child to be chosen by Bahamut is miracle enough. You have risen high on his wings, but you shall rise no higher, lest your impure blood stain the throne. What do you know of my blood? Mi? Dion fattyú lenne? The Boklab markets are to the north. We just need to hug the coast. Mert hogy nem tudunk igazából semmit az anyjáról. És hogy lehet, hogy ez szúr szemet Annabelle-nek. Bocsi, túl is ráskodok.
És egyébként most világtérkép szerint... szerintem egyébként ezt látjuk itt. Ez az a vízesés. Ez a nagy gödör. Infiltrating the Dominion won't be easy with the Imperials on high alert. No. Megnézzük ezt His közelebbről Radiance is. has lost one capital already. We can be sure Sylvester will do everything in his power to hold on to Twinside. His troops are well trained and increasingly battle hardened. Egy cseszett nagy víznyelő. It's not as if we can wait for the siege to end. Olyan, mint a végzett völgye, csak ez sokkal nagyobb. De... Ja. Nem hiszem. Így. Az előbb kilátszódott egy kis szikla. Nem lehet beugrani a vízbe. Láthatatlan fal van. És amúgy lehet látni, hogy folyik lefelé a víz. Nyilván lehet, hogy csak egy gifet raktak oda, letoljam. Úrna szép. Érdekes, hogy vibrál. Ti is látjátok? Ja, szerintem látni. Vibrál a víz. Ott egy település. Az mondjuk picit bénán néz ki talán. Na jó, hát itt fogjuk folytatni legközelebb. Eléggé elfáradtam már így 5,5 óra után. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Ennyien aktívan. Köszönöm a lurkölést is, és a támogatásokat. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Még nem tudom, hogy mikor lesz legközelebb stream, de majd úgyis jelezni fogom. Menjünk Martinhoz, pókemberezik. Gondolom készül a Pókember 2-re. Nyugalom. Mi azzal nem fogunk játszani. Pusztán azért, mert nagy részt városban fog játszódni a játék, gondolom. Én meg városban eltévedek, meg nem szeretem New Yorkot. Szóval így nekem az így nope. De mindenki úgyis azzal fog játszani, szóval lesz ember, akinél tudjátok nézni bőven. Na jól van, hát kitartást a hétfőhöz. Legyen szép estétek, jó éjszakát, sziasztok!